you're gone. I'll tell them all the legends you went on. Should come to kill the king upon his throne and ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Because dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Because we are not just art for Michelangelo to carve. He can't rewrite the aggro of my fury heart. I'll wait on mountain tops in Paris, going to somewhere to serve. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Because dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Because I know what you fantasize about. I know what you Igen, na végre. Hát sziasztok, köszöntök mindenkit. Úristen, ez a hang. De miért nem megy a játékra? Mivel van? Na, nem ám. És miért nem megy nektek? Miért nem látjátok? Istenem! Nézzük csak, most sem. Ugye a fenébe? Hát ez semmi. Mennyit szarakodtam már, hogy bocsánat, így mondjam. Ezt mégsem megyek. Ez nem létezik. Be akartam mutatni ilyenek, hogy hogy megy. Na várjátok, hogyha megpróbálom futtatni rendszergazdával, lehet, hogy itt be fog indulni, és akkor fogjátok látni ti is. Legyen az. Mindjárt megoldom egy kis türelmet. Amúgy köszöntök mindenkit, és képzeljétek el most már. Na. Most már egy meglepetés számotokra, és számomra is, hogy Istenem, hogy Instán is, és Youtube-on is egyszerre, valamint a Twitch-en is egyszerre megy a stream, csak viszont itt az a baj, hogy nem látjátok, és miért nem? És azt csak simán elindítom, igazából csak a hangot halljátok, de nem tudom miért nem. Látjátok is. Nem áll. Ennyit szarakodni vele. És milyen nyomja le kicsikébe? Látjátok? Vegyünk a picibe. Hát áruljatok, de hát muszáj lesz akkor nekem. Na mi van? Én is reagál? Nem amúgy.
Elég a szarul reagált már arra. Be akartam itt állítani. A beállításuk az a tag. Aha, ezért nem megy. Jó van, mindjárt fogjátok kilátni. Vagy mégsem. Most miért nem megy a mondjátok már? Az egész sem keserve sem megy. Sőt, nem is reagálok. Biztos, hogy benne elhagyom. Hát nem amúgy. Akkor így. Na. Most már teljes képernyő, nem tudom nektek milyen nem. Igen. Na csak. Nézzük csak meg. Mi a bánatban nem megy? Várjátok egy pillanatot még. Mindjárt beállítom. Szart, hogy most így kell. Na most. Nézzük. Gyere már be, ne témát. Na mindegy, behozom nektek így. Na, végre itt vagyunk. Itt vagyunk a karakter létrehozásánál. Kicsit lejjebb teszem magam meg, hangos vagyok. Nem tudom, hogy a játék is hangos-e vagy sem. De... Szóval egy karaktert kell létrehozni. Ezt a hangot már egy jó. Hey, not bad. I Not don't bad like at the all. looks of this. Legyen valami férfiú. Oh, not bad. Na, Not bad at all. Mondjuk ez nem rossz. Nem rossz. I don't like the looks of this. Azon I could use that. nem rossz. I don't know what all this is. Not bad. I could use that. Még talán ezt Na. megnyertettem. I don't like the looks of this. Na jó fej. Na. Ez nyilvánat. Szóval nem tudom, hogy amúgy ez a játék nem fog majd szakadni. Mert igazából valahogy van olyan érzésem, de remélem, hogy nem. Na, mi legyek? Milyen szín? Legyek ilyen idősebb. Szép nappal nézem. Magam sem tudom. Szemes színe legyen barna, ürke. Nem rossz. Várj, ez a szemes színe? Mindegy, tudom. Jaj, látom. Tudom, miért kell az egész képen mindjárt. Nem rossz. Na, hajstrúm is, hát meg kell nézni egy dolgot. Aha, a reagálása. Elmegy, de nem biztos, hogy... Nem tudom, na. Túlkás legyek. Ezért nem voltál valami. Na, még talán egy. Úgy fiatalítja őket. Hogy ez legyen. Nem tudom, nektek is hangos ezzel, ne vagytok nekem. Ne kapnak körülbelül. Veszek annyira. Tudod. Körzött. Na, ez jó lesz. Többet a haja. Rakál. Legyen sűrű, vagy ilyen... Legyen ilyen, hogy is mondjam.
Apple. Sebek. Aha. Miért nem tudok mesélni? Aha, de ilyen alap, eleve alapból van. Jaj, hogy ez miatt lehet? Persze. Órán lehet. Aztán. Beleharapom. Mondjuk ez sem nem lehet követés, jó mutató. De kurva. Ó, csak egy kis ezt nem be lehetne vállalni. Hardcore mode. Hát igen, a hardcore módot csak tapasztalt játékosok számára tervezték. A halál végletes csak más hardcore versenyekben nem csatlakozhat. Nyilvános játékosok életében lehet egyéb házasságokról. Utána tényleg tartalom, hogy biztos vagy benne? Hát nem. Nem szeretném már a versenyt. Köszöntöm a YouTube-on, és a nézőkben a Warfare-t, a Twitch-en, www.nézzük. Valami. A Twitch-tán is. Hello, sziasztok! Na hát akkor maradjunk itt. Hát nincs valami megválni. Szóval akár szélvány, akár rendes, akár rémán, apokalipszis, ugye? Hát, mit mondjak? A legtöbb játékos számára király szóval a szélvány. Ha meg pedig veterán, akkor az azt jelenti, hogy igényesebb énünk kénye, keményebb és halálosabb ellenségeket, nagyon remek választások kihívani a játékosok. Na hát, ha vagyunk itt, akkor írjátok, hogy melyiket szeretnék. Nem tudom. Kicsit bizonytalan vagyok magamnak. Kicsit mondok. Ne értettem. Nagyon ugató, hogy is mondjam. Nagyon tűvölt a zene. Közben nézem az Instán is, hogy mondok ki. Hát a képminőséget még muszáj ezt állítani. Bocsi. Amíg az első streamben remélem így előhoztatják azok, akik itt követnek, de hogyha nem tetszik, akkor felhívjátok akár a YouTube-on és vagy akár a Twitch-en is látni. Na, hát akkor mi legyen veterán. És ez a rémálom pedig kegyetlenül nehéz, teljesen felkészül, erős technikai felépítésű játékosok számára. Jó? Hogy készüljek fel? Tornázatra? Háj, akiknek a vágyuk van a kíméleten indul az pontot nem lehet. Hát én most akarok kémülni, szóval nekem valahogy jó lesz a szélvány. Ezekkel a beállításokkal szeretném. Igen. Na, nézzük. Bízok benne nagyon, hogy nem fog szaggatni. Ha mégis, hát készüljetek fel, mert lehetséges. Ugyebár az én gépem nem valami híresen új. Na, fő fogadás, sajtó X. Nem átkapcsolásához. Sajtó, fegyverek átkapcsolás. Aha, hogy ezzel tudom átkapcsolni a fegyver. X. Jó, hát majd fogom használni. De mi van, igen, lassan tölt. Remélem nem fog itt most szaggatni.
Bár mondom, fel vagyok rá készülve mindenre. Na, elég lassan töltöget szegényke. Igazából a bekapcsolásnál is olyan nehezen kapcsolt be. Jó, ennek forognak el. Aha, hát egy pillanat. Na hát nézzük a töltőt. Meglássuk el. Nem már 2, úgyhogy kezdjük a játékot. Mindenki. Twitch-en, She YouTube-on, says, Instán. if I wanted to feel Yeah. sorry for myself, I'd have stayed with your father. Na, Oh, ez that is magyarul quite a van. drop. Köszönöm a fordítást. Let me help you Bocsánat, down. nem tudom a nevét, de a I've got this. Gép Monster Gép, nem tudom most az oldalnak pontosan nevét, de köszönöm nekik a fordítást, akik köszönhetjük ezt a játékot magyarul. Jó, szóval itt a felfedező tudjáltal vagyok, igen. Shit. You okay? Jó vagy, felfedező, vigyázzat, egy. Tudom a hangzás milyen, én magamnak nevettem, szóval kicsit adok rá magam öldőjében veletek a játékot. Hát, That's sajnos a 3. játék What? úgy látjátok, Oh, please. 3 times I saved your life. háromszor megtettem meg The az sinkhole, életet. your foot. What? You'd be dead if my mom hadn't taught me to dress a wound. Fine. 2 times then. The sinkhole and just now. Ah, Hey, let me see that. leave it. It's nothing. Hogy kerültek Hey, ide? I'm fine. Ez olyan Roll up hasonló your sleeve lesz, and just mint admit we're a friends already. Uncharted. This is not an Jó, admission. mondom a Let nevét me see. a játéknak. Nem tudom, mi volt az a játék, It's getting worse. ahol hasonló volt, de az a zombik ellen Listen, volt. Én it azt ain't sem tudom, broken hogy or ki ellen bleeding. fog harcolni, vagy It'll mi calm ellen. down. Vagy miről szól a Always történet. does. Most függ meg, hogy valami fertőzése van. a Let's csávnak. go. Kid said the ward was this way. Aha, mennek itt a kórház felé. Ez a játék. Gyönyörű, szép. Na basszus, hát meg voltam győződve, hogy így szaggatni fog. Na, ott Do you ever állok hear is about the North vannak. Pole? That old Nagyon szép, fairy így tale? tudom Yeah. felvenni. Like this ward. Old white guy Gondolom founds it, lesznek ilyen food lootok and is. fresh water, everyone Ez a gets along. futás igazából komolyabb That sounds like a fairy tale to me. beszélgetésünk. It's probably just a Egy couple old pillanat, timers srácok, holed up megnézem a underground. beállítást, I just hogy hope nézzük they got ki. a few supplies for trade. Mozgás elmosódás. Otherwise, we won't last much Nem longer. szeretnék. Hát nem tudom, hogy ez segít ez a friss AMD. De ez, vagy ne legyen. De nekem nem AMD gépen van. Quality. Vagy balance, performance. Nem tudom, hogy ez milyen. Ultra performance, bajszarok. Persze a grafika látszik, hogy low vagyunk, igen. Megpróbáljuk egy. Jaj, hogy akkor mindenet állít. Értem. Árnyék, utófeldolgozás, hatások, mindensége. Mondjuk legyen ez a distance a médiumos. De menekül. Megpróbáljuk ezt a részt is. Ha hagyjuk így, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Készüljetek fel, lehet lagolni fog. Meglátjuk. Jobb lehet egy picit. Nem rossz, halljátok. Nem rossz. És akkor maradt ugyanaz, bocsánat, hogy ide jártálok. Remnant az 60 FPS. Nem tudom, ez az AMD valahogy engem így... Hogy hívják hol? Mert nekem nem AMD, hanem minden. Segített valamit. Nem nézzük, aki mit csinál. Aha. Hát, talán nekem olyan érzésem, hogy az előző beállítás jobb volt. Szóval ez így marad. Fényerős talán jó. Megnézzük, hogy mi a helyzet.
Utófeldolgozás, lombozat, azok maradtak, hatásminőség, árnyék, az maradt. Mondom, ez volt, ami annyira hatások minőség. Nem volt, hogy emet is, meglássuk. Na. Ennek olyan hatása van, képzeljétek el. Na nem rossz. Talán textúrán, ha lehet állítanánk rajta. A mozgásban mi újság? Aha, értem. Sántikál a karakter, viszont teljesen meg vagyok döbben, hogy ennyi az a game. Szóval ezt hagytuk, és akkor ezen állítottam lombozat, utófeldolgozást, még ezen talán, és akkor ezt visszalevenném. Ez semmi, na nézzük, mi a helyzet így. Na most jó, nézzük, most igazán nézzük. Nem is szaggat, érdekes. Nem gondoltam volna, de nem is tud ugrani se semmi. Bár lehet, hogy csak ilyen... Fegyalt, hogy tudom előre? Milyen? Mit ezek a hangok? De grafikailag amúgy tényleg szép. Szép ez a játék. Hát menjünk, na, vallagjunk. A szellemképet nekem annyira nem tetszik. Hol kell ezen állítani? Nem észrevettétek ebbe szellemképet. Utófeldolgozás. Legyen ez low. Árnyék, minőség. Na milyen lesz így? Veszegetem itt a határokat, nem? De hát szeretném, hogy jó legyen nektek is. Aha, hát ez már fos. Jéj. Nem bírja, nem bírja. Majd már meglátszik a szaggatás. Valami ilyenre számítottam akkor, amikor belegondoltam, hogy ez a játék fog-e menni, vagy sem. Jó, az így. Jaj, hát figyeljetek, ez nem is médium volt. Na csak most így médiumban mi újság? Árnyékos. Árnyékos, de elmegy. Elveszem vissza. Ó, vagy ezt így leveszem. Mozgás elmosodás. Ha ezt így bekapcsolom, ez így mit fog csinálni? Várjunk egy kicsit. Hát mit mondjak nektek? Visszakikapcsolom, hagyjuk úgy. Hol vagy? A racing az jó. Ez is talán. Utófeldolgozás. Aj, de izé vagyok, nem? Úgy akarom, hogy szép legyen a kép. Aha, de így szép lett. Vagy nem? Na, ezt megtudom így. Ha talán lesz valami jelenet, akkor... de csúnyán. Jó. Minek hívják? Szellemképes. Na menjünk utána. Amúgy igazából így grafikailag. Vagy egy pillanatot van, akarok. Ezt akartam menni, tehát belenézve teszem. Ezt pedig beveszem, mit fog csinálni. Hát így nem volt. Így lesz az igazi. Na menjünk akkor. Lootok nem tudom, vannak-e vagy sem. Na beszélgessünk a csajjal. Hogy kell elővenni a fegyót? Nyomok mindent. Na.
You think people actually live like this? Nagyon úgy néz ki. De nem biztos. Not Jó. sure. I don't know what's in that Fulton's original blend, but I've never seen no. nobody that happy before. Not in real life. Nekem most előre kell mennem? Vagy most mi? Csak engedj oda. Ja, ennyi volt? Nem, a bírok futni, nézd már. Eddig itt sántítáltam valami rosszba, most meg jó. Mi fegyom is van, hát mire beszélsz? Né? Itt változtatok. De máshol is tudok változtatni. Semmi. Jó. Fel kell menni? Na, ugrani is tudok. Nem rossz. Jó a mozgás, basszus, én nem számítottam rá. Egyáltalán. Vannak ettől sokkal ilyen, hát gagyék legyen így akkor játék, amiket hát nem gondoltam, hogy olyan nagy felbontása van, és azokkal volt problémám, nem pedig ezzel. Ez meg jó, meg tényleg. Nem tudom, nem-e ott kell ezt fel, de megint a csajt, a beállna. Na mi van? De van zárva? Locked. Great. We can't turn back now. Ain't got nowhere to go. Kell elvinni egy másik ajtó. Figyelj! Nem azért, de elég sokat játszottunk, itt fel tudok menni, el is kinyítom. Itt. Hey, Eagle Eye! See if you can squeeze your ass through that hole up there. Azért megmondta ő is, hogy sasz. Sasz! Basszus, nem tudok beszélni. Sasz, na jó. Le tudok hajolni esetleg? Hogy kell lehagyni? Aha. Na megtalán. Igen. Jönnek a zártok. Loot vagy valami hasonló? Sem. Doboz. Aha. De a hang elég érdekes számomra. Hopp. Ide nagyot tudsz menni, te. Ez érdekes. És itt nincs semmi. És oda hogy megyek le? Kéne? Várj. Na jó, lent vagyok. Honnan kell a csajt beengedni? Nem. Ó, van, most lesz előtte. Nem, figyelj, beengedlek. Hey, nem. Hey, stuck out here. It's about time. What took you? Mi tartott sokáig? De tudod, fel kell magam fedezni. Nem tudom mi, hogy kivel. Na szóval én menjek előre. Na várjtok, én még a hangod állítanák. Nem a játékmenetem. Hey, look at this. Várjál már. Eszközök kikapcsolása. Eszköz tippek. Miről beszélsz inkább? Hagyd menjen. Ez semmi. Az egész tényleg jól megy. Nem tudássége. Hát minden. Szóval lehet jó. Minimap leosztás engedélyezése. Azt nem tudom mire való. De fent van, jó. Tehát ha úgy van, hogy menjen. És az audio, én azt mondom nektek, hogy a hang egy kicsit hangos. Nem. A zene. Meg a hanghatások ne legyenek annyira. Nekem ilyen nyugodtabb menjen az egész. A mester azt nem tudom, szerintem az a fő hang. Ez a hang meg szerintem mint a beszéd hangokra gondol. Felirat az van. Na így. Így az igaz. Így. Na és szépen így menjen a játék. Így is hangos basszus. Na ott van loot. What happened to these poor bastards? Blond rot, ez mit jelent? Can't let it go to waste. Use it on that bum ankle of yours. Ezt felvettem. Won't help me none. Nem tudom mi volt, mi ez a blond rot. És itt nem tudok bemenni.
Ó, nem figyeltem, mit beszél a csaj. Baja van? Várjál csak, nem tudtál mászni? Can't let it go to waste. Nem hagyhatjuk rá. Use it on that bum ankle of yours. Nem tud segíteni. Won't help me none. De mi? Aha, van, mit csak idő. Na, mit csak lehetától kezdve minden most. Megnyomtam véletlenül a tabot. Tulajdonságok, mi ez? Vigor, növeli a maximális egészséget. Állóképességet, spiritista, szakértelem, leltár. Na, ez Hey, mi a come on. bánat? Let's get some distance between us and those bodies. Ja, úgyhogy magamhoz veszem. Regenerál. Az igen. Hey, over here. Elsődleges célok, jelenlegi hely, világkő, világsziránk, halálhelye, érdekes. Na, most segíteni kell neki kint. Na gyere! Fel is földön. És miért lett ott a 4 másodperc? Addig tartott? Kinyitni? Mondott a másodpercet. Figyeltétek az alján. Nincs semmi. Eddig semmi. De a történetet sem tudjuk meg, hogy hol vagyunk. Valami háttértörténet, nem lehet. Hol vagyunk valami fertőzött helyen? Elég érdekességek folynak. Na gyere! Eddig tiszta. De viszont elég nyitott a terület, szóval valahogy van olyan érzésem, hogy itt lesz part. Mi ez a fertőzés ott? Menjünk ide. Na nem látszik semmi. De se tudok menni az autóba sem. Nem semmi. Bassza, hogy hallani őket. Na menjünk ide. Hogy arra azt, hogy ide kell. Aztán, ott van valami fertőzés, hogy mi ez? Oh, this is bad. Ez rossz. This is bad with a side of broccoli. Brokkoli? A side of what? Nothing. Micsoda? Semmi. Something my ma used to say. Nagyon szoktam mondani. Aztán, hát mi a bánat, ez mi már? Ember. Tuti valami fertőzésünk. Nézze. Csűha. Loot, semmi üres. Jó, tovább. Aha. És azok micsoda? Shoot the damn thing! Jöjjem le? Oké. Nice shooting. Hey, that don't count, by the way. Aha. Holy hell. Hát ez mi a bánat? Tényleg. Vesz a behú. Hello, srácok. Az Instán. Köszönöm, hogy felcsatnak a közben látom. Ki van nyitva. Youtube-on is. Meg a Twitch-en is. Igen, hello. Hey, over here. Aha, valami kiesett belőle. Mi ez? Hosszú pisztolylőszer. Na nem semmi. Gondolom az erre kell majd tölteni. Mi volt? Mi volt ott az a piros? Ha? Titi? Miau miau. Over here. Na semmi. Jó van. Megyek, bocsi. Szétkaparok, ne jön. Na jó, menjünk, gyere. Na, húzd meg! Húzd meg! Na, húzzad! Ez az. Sikerült kinyitni. Hát, melyek előre, na jó van. De várta a csajok menjünk ki. Én meg itt örök szarba. Nagyon szép amúgy az egész. Ezek az ajok, hangok. Ide. Itt nem hiszem. De van tőle. És mit menjünk keresni? Ja, tudom. Hogy mondta? Ide se tudod bemenni. Azt mondta, hogy kórház, vagy valami klinikát keres. Ó.
Hát nekem az a hely nem nagyon tetszik. Hol vagy? Úgy látom neked sem maradtál ki. Itt kell valamit csinálni? Ha? Ide? Ide nem tudunk. Hát te is volt szarva, de több mint valószínű, hogy oda kell menni, hogy gyere. Hopp. Úgy jössz utána, nem hallom. Hát menjünk. Mik vannak itt basszus? Gyere. Nem. Alienek laknak itt, vagy milyen? Lámpád nincs? Nincsen, hiába nyomom amúgy. Azokat a gombokat, amik várja szoktak reagálni. De jelenleg semmi. Hello? Hello? Sziasztok? Eddig semmi. Aha. Hát... menjünk, na, mit csináljuk? Ebben a üzőbe kell menni, ebben a pöcegölőbe. Hülye, nem lehet lelőni? Starting to think looking for this ward wasn't such a good idea. Mindjárt megyek, várjál. Na, fúdokozni. Hát elég szara helyzet, ahol vagyunk. Nem ide te, hova még ide te? Gyere! Ide, még megölöm tényleg őket. Kukucs. Én eddig nem látok semmit. Jó. Nekem az ilyen arénáktól mindig az jut eszem, hogy itt már a boss fight lesz. Hát menjünk, na. Hello? Hello? Semmi? De most minek jöttünk ide? Guess the deadwood ain't all gone after all. Nope. Ain't no way the war's real. Not with a nest like this out here. Ez nem a fészek. Maybe best we head back. We retrace our steps. We can find another way out. Talán másik utat. Jó reggelt! Gyönyörű. A fenébe. Az gyönyörű. Szép helyre jöttünk, meg kell mondani. Na, pont bejöttünk a fészekbe. Ó, basszus, hát itt nagyon meg kell ugrani. Én azt gondoltam, hogy ilyen nyugis lesz a dolog. Aha. Szerusztok. Baszta. Ez durva. Meg is öltek. Hát nem tudom, hogy ez volt a cél. Not today, assholes! De... Hey! This is 3, by the way! You know, right here makes for 3! Oh, shit! Nem már. Hát itt van. Ó, basszus, jönnek. For what it's worth, you were a good friend. Hát tudom. Jó barát vagyok én mindig. Jó kinyírtak, de valahogy úgy néz ki, mintha ez még a történet része lett volna. És akkor innen hogy jövünk ki? Aha, talán sehol. Nem, basszus. Hát nem azért, de valahogy minden arra mutatott, hogy ez nehéz volt. Szóval én próbáltam, én azt mondtam, hogy ezt egy nyugisabban megy. Mi ez? Ez kifagyasztott valahogy. Tehát mik ezek maguk? Ág paraditátok, ott állnak. It's okay. You're safe. Whoa, hold up. We're friends. We're here to help. Aha, találtunk valakiket, Can't hold this forever, Bo! Aha. A csajnak képessége van. Nem semmi, fel tudja őket jól tartani, vagy is lefagyasztja. Azt a... Most meggyógyított? Nem élek. Thanks.
Who are you? Questions later. We gotta get moving. On 3. 1. Two. Nem áll. Hát most miért nem mennek el? Most minek engedi el őket? Ez mi volt? Most megölte, meghaltak, vagy mi lett? That's all I got. You're on your own now. Hey, we still got each other. Ja. Right. Follow us, you two. That won't be the last of them. Hát menjünk veletek, ha egyszer megmentestettek itt minket. Akkor nincs más választás. Bocs idején. Aha, bizony. Azért mondom, mert én láttam valamit, de azért nem voltam bambú. Párat megöltem. És hát lett nekem valami. Na jó, menjünk utána, nem is beszélgetünk. Lehet, hogy őket kellett volna nekik keresni. Mit keresem ki? De fel lehet menni. Menjünk fel. Na, ugye? Hopp. Jó. Nem tud. Rude thick down here. Must be what I felt back at the ward. Wait! You're from the ward? Iskolás is létezik? Hát hogyne? Maybe Santa's real too. Yeah, it's not far from here. But the way down collapsed behind us. We're gonna have to find another way out. Másikat kell találni. Hol van az az út, ami össze? Nem látok, hogy nincs sem. Aha, ide lesz. Na menjünk le. Ez vasút. És errefele, semmi. Meg vagyok szokolni téknyelőnek hátul elő, aztán. Ez vasút volt. Mik ezek a hangok? Na menjünk, na utána. Elég furcsa ezek a hangok. Na. Jó, lootot nem látok, úgyhogy menjünk tovább. Itt sem. Kivezessetek már, nem én, nehogy már én nem, ott a csajnak a képet. Mi ez? Na, hát valahogy így gondoltam el az egészet, hogy ilyen nyugiba fog menni. Nem úgy, hogy most így. I'm glad that's over. Na. Jó van. Sikerült rámenni. Valahogy többet kell lesz lőnöm. Nem tudom mit csinálják. De az egész pedig normálisan mozog. Na menjünk akkor tovább. Mi az? Ahogy a fejembe. Gyorsan, gyorsan, gyorsan! Jó, hogy itt vannak, már amúgy. Ez lett ennyi. Hú. Csak pisztolyba tudok szerezni, ebben ritka, hogy jó. Muszáj akkor ezt is használ, remélem, hogy ez itt szétlocsan minden. Hú, szóval a kettesre rá van téve nekem az a valami. De meg kell nézni, hogy mit vettem fel eddig. Tulajdonságok, ezeket mikor tudom? Ja, kell valami tulajdonságpont. Letár, eddig semmi. Jó van. Ez mit jelent ez a közepes normál kitérés? Támfél 60%, 100%, jó? Na, egy picit beszaggatott, mert túl gyorsan nyomtam. Na, meg vagyunk, behetünk. Valaki elő van. Aha, itt van. Jó. Törmelő. Nem mire jó volt, de lehet, hogy majd fejleszteni. Here we go. Hát, hogy mondom, kicsi fegyó. Nem olyan erős amúgy. Is it over? Ó, basszus. Ilyet már.
Még muszáj ezt használni. Bár nincs valaminek hatótávolságban. Ennyi. De mi a rossz baj? Bármint azért nem azért. Jönnek. Jó, hogy itt vagyunk négyen. Mindenki lő egyet. Glad that's over. Aha. Közböljétek nekem, kösz. Én majd szedem össze a dolgokat. Az ár az csak nekem mindjárt, hogyha én lezőm. Nem semmi. Menj beljebb akkor. Ott a töltsünk inkább. Nem, hogy meglepetés lesz. Hát mi a nem segítek? Nővelni sem kell, gyere te is, ne bolondod. Ezeket sem tudom lelőni amúgy. Aha, hát ez semmi nem volt, csak előttem majdnem egy egész ára. Na gyere, akkor segítsünk. Na, sikerült kinyitni. Ez valahogy nem nagyon tetszik. Itt is valami bulira kell számítani. Something's here. Van itt valami bizony van, és lehet hogy nagy. The dead would know they've lost, but they won't lay down without a fight. Ez nem lesz ez, hogy bizony minden vissza. Mi ez volt? Fasződ, vagy mi? Mi van? Hát muszáj váltani a nagy fegyelre. Azt a, hát ezek van izéje, nem ám? Van izéje, minek mondják. Itt lőjük közben is, ott akkor alig megy le az életek. Na töltsed már be, nehezen töltöd. Na gyönyörű, még ez is rámegy. Jó. Aha, jó, hogy a csajnál vagyok, mert ez visszafut az életet, hogy csinál. Úgy így tereld el a figyelmét. Elég bambusz vagyok, itt valami leesett, tegyen már be. Na, ez pont ebbe való. Wow. Gyorsan, nyugodj. Muszáj elugrani tőle, mert belejön és akkor... Na, nem áll. Jöjjed már! Oké. Tartsd meg. Hey, Gyökér, you okay? angolonok. Mi Not ez? bad shooting, traveler. Azt tudom mi ez, de I valamit had some practice. I'll van bet. gyakorlatom, hát elég van But don't dolgom worry. azért. The ward's as safe a place as A any. csaj már nézett ki durván. Safer. So, Megmentettelek? it's Hát really tudom. real. Food and water and folks living with some old white guy? Mondjuk beszél. More or less. Többé-kevésbé. Na. Ó, hát ez Whoa, igen, whoa, beteg. let me get you some water. I'm fine. Na, nagyon nézek. Közönál el vagy? That looks like root rot, Gyermekadás. but I've never seen a case this bad. Foggyökérkadás. I don't know why everyone. We need to get her to the doctor. There's her only chance. We'd better get moving Ez a legérdekesebb, before we lose the light. a játékban. Hogy valaki beteg és hogy vele kell menni ilyen helyekbe. Vas. A legidőtlenebb fényje, a világ legidőtlenebb fényje, nem tudom mit jelent, szerintem a legrégebbi, egy olyan világ, amelyet a gyökér csontjaira csupaszított.
a gyökér csontjaira csupaszított. És akkor ebben mit tudok csinálni ezzel a hassal? Na majd kiderül ez is. Na, remélem, hogy mindenhol megy úgy a stream, ahogy kell. Itt-ott azért ránézek. YouTube-on is megyen rendesen? Nézzük csak meg. Aha, itt megy el, jól látom. Jelenleg van rajta néző, hello. Nem tudom miért nem mutatja nekem a chat. Aha, na be is egy kicsit belagol, de nem tudom. Megtudok. Jó, az Instát meg muszáj így nekem néznem. Hello. Lássam, hogy ki ír, tudjak válaszolni. Jó, hát itt vannak többen is mutat. Elérkeztünk, akkor mégiscsak a... Ezt játék kódházba. Azt bánom, hogy ott még volt valami kieső, és nem vettem fel. Mint hogy ott nem azt vettem fel az évben. Na, megérkeztünk egy picit. Szabad, vagy hogy is mondjam. Pixeles lett, de nem olyan vészes. Én nem is várok egy ahhoz képest. This is Wriggler. Call me Riggs. I got you, darling. Vagy. És hogy akarják? Don't worry, friend. We'll take good care of her. Hát az, hogy most vigyáztok rá, az egy dolog. Welcome to Ward 13. Hey, don't worry. Riggs is right. She'll be fine. Na. Illetve mi történt? Fájfeje. Are you okay? Just a headache. Hey, Clementine. Let me get you some water. I'm fine. Oh, you're not fine. You need rest. Bo! Utána már jobban lesz. He's the ward's mayor. Thinks that puts him in charge of everything and everyone. Listen, I'm gonna check in with Ford, and then I'll get some rest. Okay? I've been through a lot worse, you know. Érdekes ez a fordítás. Na, és most mi a helyzet? Valamit játékban vagyunk. So, traveler, your friend will be fine. I'm Bo Ward, and this is Ward 13. You must have come a long way. The route's dwindling and all, but the road's still a dangerous place. What were you two doing out there? Ahonnan én jöttem, nem volt biztos, hallottuk egy helyről, ahol az volt. Legyen ez. Yeah, well, you'll be safe here for as long as you need, traveler. Nem I tudtam, didn't know anybody knew what we were doing out here. Igazából egész jó is. Feels kind of nice, actually. Hey, ask around if you need something. Kérdez körül. Oh, start with Ford. I'm sure he'd like to meet you. Biztos, hogy benne szívesen. Hát még vele is lehet beszélgetni. Hey again. Did you have a question? Kérdésed van? Nagyra értékelem, hogy megmentettél. Hey, I'm just glad we got to you, you know, when we did. You stirred up quite a deadwood nest. I haven't seen that many in one place for a long time. De te vagy a vezető, ezt is megkínáltuk. I guess. I used to guard the old ward some 20 years ago. I helped out here and there, you know, but before Commander Ford passed, she and the founder, they kinda put me in charge. Yeah, maybe no one else wanted the job, I don't know, but the ward's the only family I've ever known. I'll do whatever it takes to keep these folks safe. Oh, thanks. I don't know, I guess I just take care of myself, eat right, get to sleep early, all that. Yeah, Commander Ford always said a leader can't care for anyone if they don't care for themselves. I'm just trying to live right. I reckon she learned it from the founder. He's been around for ages, though he ain't much for leading himself. Pontosan mióta létezik az alapító. Ford parancsnak az alapító lánya, felesége. Az mint annyira nem, de inkább érzékenyes. Pontosan mióta létezik. I couldn't say. Commander used to talk about him like he was dead and gone before I was born. Milyen érdekes. You'd have to ask him yourself, I guess, but he ain't like the rest of us.
He's seen a lot. Granddaughter, actually. Yeah, the founder wasn't around as much back in the day, but Commander Ellen was like a mother to me. To all of us from the old ward. It just doesn't seem right. I mean, that she's gone before he is. Yeah, but when our last hope fails, another must take its place. She used to say that, too. Oh, that was Wally. He gave us a heads up someone was coming. Then Clementine was the one that found you. They got a kind of a root sense, I guess. And we figured where there were root gatherings, someone was likely to be in trouble. And there you were. No, that was something else. Clementine, she's amazing, but she carries a lot on her own. I don't know what all she sees, but we worry about her, is all. Egy táborban vagyunk, ahol vannak öregebbek is, fiatalabbak, és a vezető is egy tapasztalt. Ez a Clementine. Mondjál valamit akkor a Clementine. Incredible, isn't she? No one really understands how she does it, not even her. But the feel in the air after she blasts them like that, it's electric. Like the sun after a storm. She's something special, traveler. And no small part of how we're as safe as we are. Between me and... Oh, I don't... Well, yeah, I mean, everyone cares about Clementine, right? I'm just... I mean, I don't... Have you ever met anyone like her, traveler? Because I haven't. Like, I haven't always been the bravest guy around, you know, but the way she fights for folks, no matter what it takes out of her, it makes me want to do better. I kind of want to make her proud, you know? I guess you could say she's my inspiration, maybe? Oh, but don't tell her I said that, though. I usually leave storytelling to Reggie. Or if you want some really wild tales, try Mudtooth. Now there's an old-timer who can twist a yarn. Make yourself at home, traveler. We're all family here. If you need anything, you know where to find me. Ja, persze. Tudok még hozzászólni? Van egy elérhető vonáspont. Az mit jelent? Ez mit jelent, hogy vonásponton van? Tulajdonságok, az ez, igen. Szóval ez növel a maximális egészséget, maximális állóképességet, ez növeli a mód energia, tehát milyen módot, akkor alapvető tulajdonságok. Nem tudom, mire van ilyenkor szükség. Azt nem tudom, mit jelent. Na, mi van nálam, mert itt van egy gyökér, angion, kétműves anyag. Részleges hús, részben fószfa. Mind undorító, lehet, hogy nem mozog, de akkor ilyen idéz, mintha mozog. Jó, jó. És ez mire jó? Kézműves anyag. Szóval valahol fel tudom használni. Mert ezt a szaggatást kéne venni. Szóval ez a performance volt. Ugye, akkor ezt hagyjuk szépen itt. Többi maradt. Na, azért már másképp nézünk ki. Tudok még Something on your mind, traveler? Make yourself at home, traveler. We're all family here. Stay safe, traveler. Na. Megnézzük, akkor körbe sétálunk mindenhol. Na, itt van valami kis szobácska. Na, már ment is el. Érdekes mozog. Aha.
Lehet, hogy ezen a textúrán kéne még állítani. Grafikai realitásra. Még ezen, hogyha hájzat teszem, csinálom. Megnézzük, hátra jobb lesz. Talán már jobb lesz. Jobban is megy. Jó van. Yeah, Donald. Always talking about getting out of here, sailing the sea. Engem soha nem fogsz elkapni majd. You'll never catch me on a boat. Itt van az első segély. You sound so much like Brad sometimes. Oh. Lehet ővel is beszélgetni. Ne beszéljünk, mint a csajjal. If you're looking for Founder Ford, I usually see him over at the warehouse. Aha, jó van. I heard Ford was looking for you. He's up top, over in the warehouse. Yeah, Donald. Always talking about getting out of here, sailing the sea. You'll never catch me on a boat. Your friend's super sick, huh? What happened to her? Like Doc Nora can fix her. She fixes everything. Oh. Looking for Ford, huh? He is usually over in the warehouse. You should talk to Ford. They don't call him the founder for nothing. You're welcome to wander around the garden. I love that smell. Na jó, és akkor ilyenkor mit kell csinálni? Ez csak homok. Bele tudok nézni a homokba. Vagy mi ez amúgy? Mit csináljak itt? Nem tudom, de lehet, hogy majd lehet lesz. The soil feels might dry today. Akkor meg kell locsolni, van a víz. De el is mentek nekem. Ez ugyanaz? Look, there's a place for you here. Whether it is in the garden or somewhere else, huh? Jó van, megyek már, rögtön ilyen. Nincs itt a helyen. Jó van, Donald. beszéltem. Always talking about getting out of here, sailing the sea. You'll never catch me on a boat. Looking for Ford? He's over in the warehouse. I'm sure he's got something going on. Always does. Hey, you're the newcomer, ain't you? Nora Camarillo. I keep folks alive around here. You know, you're lucky they found you when they did. Your friend was pretty bad. I got her just in time. She's great. A real spitfire, that one. I'd hang on to her if I were you. Hát most mit mondjak, nem vagyunk olyanok? Most mit mondjak, ha barátok vagyunk, nem? Not yet. She's asleep, and I'd like her to stay that way a spell. That girl's tough, all right. But right now, she needs rest. When she's up and about, I'll make sure you know. Valamit róla is kéne megkérdezni. Mennyi szinten mit kínálnak eladásra? Jó. Sure thing. Persze. Jó, és egyikhez sincs lóvé. Eladni mit tudok? Semmi. Szóval itt tudok venni kötést, ez jó. Ez regenerálja az egészséget. Érdekes. Gyógyító. Ez is gyógyít. Ez is... Nem semmi. Jó van. See you around, traveler. Beszéljünk még vele. What can I do for you? Lenne pár kérdésem. Asking questions is the only way we learn, as my grandpa used to say. Nagymama azt mondta? Na jó van. Elég fiatal ahhoz, hogy orvosnak. Nem, ezzel nem akarom. My grandfather. He'd been treating folk his whole life, nearly as long as the root's been around. I started assisting Grandpa when I was 5. Dressing wounds, making meds, cutting at the table, you name it. He was. He helped more people in his long life than you and I have ever even met. But how I helped him most was digging through the old hospitals.
Even after a century, there's a hell of a lot to find. All of it useful to someone as clever as Grandpa. Mit találhatok az ókori kórházakban? Mióta van itt? Came here maybe 10 years back. My ma had died and Grandpa didn't feel safe carting me around the countryside by himself. It turned out good. The city's full of scrounge, and Grandpa made a living selling bandages and meds while treating folks for free. I do the same. He even attended the old commander when she passed. Couldn't do much for her except ease her going. The folks around here thanked him for it. Made us part of the ward and all. Na, hát akkor kérdezzünk arról, mit találtuk az előfiatal. De mindig ezt a kérdést feltettük. Mit találtok ott? Tons. The old humans knew a lot about the human body, it turns out. Stuff even Grandpa didn't know. Did you know they used to be able to replace a man's lungs with someone else's? Or put a dead man's liver in someone whose liver didn't work anymore? To think of all the folks Grandpa and I could have saved if we had that kind of know-how. There's plenty if you know what to look for. Most of the basic meds are long gone, but there's still plenty of specialized tools and ingredients there. Stuff no one knows what to do with but me and my grandfather. What they don't got, what I never found once, is a cure for root rot. That's why so many folks died when the root first showed up. Grandpa had to invent a treatment on his own. A treatment, not a cure. He probably wasn't the only one. I'm sure others came to the same solutions independently. But after Grandpa figured it out, he traveled as far as he could and taught it to everyone he met. I don't know where he started, but I reckon every treatment within 100 miles of here is derived directly from his work. You can thank him that your friend is still alive. What are you trying to say, Sunshine? Semmi lövés, nyugodj, azt hiszem valakinek számítatok, nem csak hogy, hát mennyit tanulhattál még a tekor, lövés, nyugodj. Well, no need for that. You know how a doctor gets good at her craft? Természetes. Lehet tudományi élet. Természetes. De forlat. Nagyon gyakorlat. That's it. Same way you get good at anything. You learn a thing by doing it over and over again. For me, that means people who need my help. The more people there are suffering, the better I get at healing them. And Sunshine, I'm the best damn doctor for miles. Na, jó. Mégiscsak kihúztam magam ebből a lehetőségből, de nagyon felkínált azt a lehetőséget. All right. Na jó. Köszönöm, jobb, ha megyek lenne. Go on then. Need anything else, Sunshine? Köszönöm. Take care, Sunshine. Így mehetünk. Ide benézünk. Aha, itt a csaj. Tényleg alszik. Jó volt neki. Itt mi van? Itt egy könyv. Na nézzük csak. Annyi időt töltöttem a régi orvosi folyatok lapozgatása, amelyeket Gambler feltartunk, hogy úgy gondolom akár sajátos indíték is, talán jövőben valaki majd kiássa ezt a dolgot is. Képet kap arra, milyen volt az életnek a tizános korban. Minden esetben szép gondolat. Van tovább is? Éjjjj, akkor meglátogatom, miközben mindig nyertem felkísértem. De értettem mindenki. De nem panaszkodott, ő is Lili van már. Nem is tudom, hogy hol lenni, kis kertjén. Nem csak összehúz az embereket, de mindenben egészségesek. Jó, hű. A bolondok. Volt is alapítója. Jó, tovább. Mi volt itt? Láttam, hogy még mindig nagyon fájni ellen. Nem helyes eltenni a saját unoknádat. Próbáltam rávenni, hogy mennyi jó, felajánlottam neki valamit, ami segít el, hogy ennyit fájtam, de csak elhárítottam. Látom a fájdalmat a szemében, de ugyan megtartja magát, és gondolom az ő joga, mindegy a maga módján kezelít a fájdalmat. Összekaphatnák, hogy az egészben nem tényleg, de ők tudottak, és így tettek, mint a sárkítják ennek.
Egyik túlöltött, hogy játékot rajta tudás 3 év csináltak. Imádom a buzgalmat, de bárcsak orvosokat mondtak neked, hogy dolognak kell. És hát, nagyon szép. Komplet le van írva. És el lehet olvasni. Jaj, így. Hát eddig nem olvastál? Hát akkor annyi időt töltöttem régót, hogy hát ez már megvolt. Igen. Igen, azt hiszem, hogy kicsit megvan illetve de nem rossz számot van, akkor mindig is. Jó, hát itt csak le van írva, hogy kinek időre volt. Nincsenek az a jó öreg sárkókkal. Korábban mindig rövidel, mint a székében, biztos volt benne a szék. Tényleg, hogy ezt valahol hátadat, hogy jól van még mindig. Nem szól, hogy akkor is fölkészült, hogy micsoda. Majdnem elválljuk föl. Játékot tenni. Jó, elég sok mindent megtudok itt a társaságról. Csináld? Nem jó lenne, ha elmondom, hogy de valami egy arany kicsit. Ez tényleg igaz, ezt már többen is beszélik, hogy el akarnak menni. Na jó, megvan, el van olvasva már. Nem tudom, hogy ez valamiben segítette, de érdemes így szép látni, hogy ha itt sem vele tudok beszélgetni. Veled már megvolt. Mi van? Nem beszélget. Ez mi valami? Nézzük, mi az az emberke. Ha vele nem lehet beszélgetni. Jaj, mi van ezen? Most már lehet. Én vagyok a suttogó, nem tudok beszélni. Beszalás. Kisebb vére mutatni két páncélokat árulni. Mi? Szeretném látni, mi történt a hangoddal? Hát kérdezzünk rá, nem tök mindegy. Nyakon szúrtak már régen. Hát mióta dolgozik itt? Kérdezzünk rá. Mióta van itt? De amúgy elég. Na, tudtam, már régóta elhagytam a banditában, de parancs nézem. Parancsnok még. Miért hagytad ott a bandákat? Na legyen egy személyes kérdés. Mondd el! Megörököltem, nincsenek öreg banditák. Ha? Akkor mondd el, hogy tetszik itt. Még rendesen várja, hogy tegyek fel. Az ember kedvesek, az étel is jó az élet. Na! Mit akar? Mutasd, nézd meg, hát a tudok valamit lenni tőle. Persze. Aha, hát akkor szóval itt tudom majd a felszereléseket növelni. Igen. Jó, vannak itt a múlt. 8-as páncél, 18-as. Mondom, a legdrágább azok a legjobbak. Arcvédő is van. Muszáj lesz ezekre gyűjteni. Na, ilyen külön muszáj beszerezni. És mit adjak el neked? Nincs semmi. Majd lesz, nem sokára. Na, úgy látom, hogy ez egy érdekes játéknak tűnik. Gondolom, van még valami kérdésem, azt akarja. Kell a páncél? Hát nem lenne rossz.
később találkozunk. Ja. Vannak italok, itt meg kell mondani. És oda kell majd felmenni hozzá. Mit kell felmenni. Na de én még szét akarok itt mégis mivel. Utána kérdezgetni, megtudni mi, hogy, kivel. Hello, kiiratkozottál. Nem tudom, de valahol feliratkoztak, úgyhogy köszönöm a feliratkozást. Nem látszik. Nem tudom, kiiratkozottál, bocsi. Köszönöm, hogy feliratkoztál. Nem tudom, miért nem mutatja. Aztán el van fedve. Ojjé. Tudszolnak az ember. Ki ez az So many new faces these days. Things must be getting a mite easier out there. Welcome, traveler. I'm Reginald Malone, but my friends call me Reggie. You can too. Saw you come in with Bo and Clementine there. Oh, you can be sure they'll do everything they can for your friend. Ain't the first to come through here needing help. Hallottam, hogy te vagy, de nem is a történet. Hát azt nem kéne mondani. Hát azt már megnézem, hogy miért nem mutatja itt a... Érdekes, hogy a rendes játék felvétel nem megy át. Hogy miért? Tudja. Várjátok, beérkeztem, keverés. Sorrend, mozgás tetejére. Azt tudom átadni. Jaj, hát nem így akartam, hogy... Hát, mindjárt pillanat, csak... Na, a feliratkozó ablakot akartam, hogy látható legyen. Na, szóval akkor... Na, megkérdezzük, régóta van itt? Longer than I care to think about. At my age, time, well, it compresses in a way. Oh, it's not a bad thing, just different. Keeping our stories alive is how I make sense of things. And I'm always looking for new tales. I'd love to hear yours, traveler. Mondjuk el a miénket is. Szerettem magammal maradni. Én csak egy újabb túlélve, nem tudjuk. Messze innen nőttem fel. Én csak egy újabb túlélve, aki elindul kifelé. Messze innen nőttem fel. Mondjuk maradjunk. Oh, now that sounds like the start of a damn good story. What brought you out here? Na, a gyökér megtámadta az otthon, mindenki más meghalt. Látom, hogy még van egy itt, nem tudom, segítek. A magam módján mindig is jobban voltam földműveknek. Hát mit gondolsz? A gyökér megtámadta az otthonon, mindenki más meghalt. Na látunk el, mi van még? Mi lett a világból? Ez milyen válasz? Mindig is jobban voltam. Segítek a magam módján. Megtám. Mindenki meghalt. Hát legyen az. I like you, traveler. You remind me of someone I used to know. Oh, someone who survived. Don't worry. This town has plenty of use for a gun hand, and plenty of guns to help him out. You'll feel right at home. How about your friend? How'd you meet her? Ő mentett meg az úton. Nem mennék itt, ha ő nem lett volna. Az igaz? Felfedeztük, hogy ugyanaz a célunk. Hát nem teljesen, hanem inkább ez. So you owe her a debt? Or maybe you paid it off by getting her here. Hey, what do I know? I tell you what, though. Ain't no logic keeping tabs with people's lives. We look out for each other because we're human, yeah? It's the only way that makes sense to me. The only thing that makes humanity worth being around. Speaking of your friend, I heard she came in with a nasty case of root rot. What happened to you two out there? Itt a városban sérültem. Több munkáról, mint gondoltam. Ami furcsa gyökérő nyertek, hogy mindent ők aztán közben megmondtak engem. Maradjon ez. Son of a gun. Those sneaky bastards just don't know when to quit. And I'm real sorry to hear that, traveler. It must have been one hell of an experience. I'm glad you made it. Well, don't you worry.
We've dealt with nastier things here, believe me. I reckon she'll come through just fine. What about you? What do you hope to find out here? Csak segíteni. Csak azt mondom, jó legyen, hogy jó legyen, aztán majd meglátjuk. Húha. Remélem, hogy találok még. Remélem, hogy találok még ott, vagy egy kis elszámol valami. Van egy kis elszámol. Hát én fog segíteni kell. Na még legyen, nem tudom. Húha. Csak azt mondom, hogy jó legyen, aztán majd meglátjuk. Azt legyen majd akkor. You're a good friend, traveler. I hope you stick around. This town could use folks like you. So now I've got a measure of you. Is there anything I can do for you? Hát olcsóban adhatnád a cuccokat. Na nézzük, mit tudunk You might find some of these useful. Szóval az öregnél vannak olyan dolgok, amiket el tudok cserélni. Lőszeres doboz, csőbomba, nézzük. Tűzgő. Ott adnál is gyűrű. Van nem is tudok, nem. Lehet, hogy így lejjebb fogom venni, akkor Well, all right then. Take care, traveler. Várj egy pillanatot. Nem jut ide. Az a quality, meg az performance van, akkor meg. Nem, ezen. Ja, médium volt, így. És maradunk így ennél a beállításnál. Nem fog változtatni, maradjon így. Na, nézzük így pontosan. Tudok még valamit vele beszélni? Good to see you, friend. Now, if you need supplies, old Reggie's you got. Közeregje. Hello. Who's the old man? Hello. Well, hey, get away from my stew! Oh, it's you. Oh, nonsense. I'm sure you had a reason. Me, casa, et tu, brute. And all that. So, what can old Mudtooth do? Oh, lucky for you, I've got answers. Good ones, too. Oh, mit tudsz mondani magadról? Na most magáról vagy a városról? Mondjon magáról. Quite a bit, stranger. The name's Mudtooth. And ain't nobody been around longer or seen more than I have. Except maybe old Ford, of course. But that old mudder cheats. Anyway, he hardly tells any of his stories. Only 3 reasons why folks come to see me. And that's my stories or my stew. Yeah. So, young'un, what'll it be? That so? Huh. Did I tell you about the stories yet? That one too, eh? Well, that's it, ain't it? My stories and my stew. Listen, you sure I said there were 3 reasons? 'Cause there's only 2, and that's certain. Huh. Only 2 reasons folks come to see old Mudtooth, and you know both of them. I'm pretty sure your memory's slipping. Yo, Town, you call it. Back in my day, a place like this wouldn't be considered much more than a camp or a bivouac, you might call it. Nah, this ain't no town. Not yet. But it is a fine place to set up kip. I lived by myself for years, see? Had myself a, what you calls it, a hockapatopter. That thing could fly to the moon and back. It could.
Anywho, I was living by myself when my boy Brabus showed up saying we should move on. Told me it wasn't safe for me to be living like I've been living no more. He told me about this place. Got some nice people here. Took some getting used to. Being around folks again. Well, Brabus, he's my son. For his idea to come join this little shanty town. Not a bad idea it was, neither. He's over yonder, at the shooting range, if you're looking to find him. Not much of a talker, though, that one. Guess he didn't get his old man's gift for gab, eh? You bet your apple I can, but these ain't just stories, stranger. They're objective retellings of legitimate occurrences what you wouldn't believe. Now, where to start? Did I tell you I once sailed across that ocean to that old rusted tower? It was after that wanderer came through here and cleared out the storm. Old Mudtooth's crazy, you know, but I ain't stupid. I tell you, I saw things down there that you ain't never seen in your life. Down there in that rusted place was just machinery and roots twisting every which way, like the root themselves had built it. But they didn't. No, that old place was called Ward 10 and 7. You can see it plastered all over, and it was built by humans. By the folks Ford himself used to serve, if you can believe that. Oh, he'll deny it, I'm sure. But all them electronicals they got down there are the same damn things you'll find in old Ward 10 and 3. In that place, I know he found it. His founder, after all. What were they up to down there? Now, that's the question. I heard some answers myself, but I don't know if I believe them. There's a story for another time. Sure can. Well, let's see. Let me tell you what those folks are up to in that atoll, that Ward 10 and 7. That was where they did their experimenting, see? They made weapons for the USA. That's what this land was called back then. And the root, you see, they were cloned. Yes, sir. They found root D and A trapped in red amber, and they done built themselves an army. But this army, it got out of hand and turned against them. Couldn't tell the difference between the Usanayans and whatever else there was. Pretty good weapon, if you ask me. Nigh on slaughter the whole damn world. Makes you think, though. What else were them Usanayans capable of? Maybe it's for the best they ain't around no more. Well, all right. Why, sure, but it ain't ready just yet. The lunch rush today was something fierce, I tell you. But I'll have some for you quicker than you can say crazy eight. Well, maybe not that quick. I done already said it, didn't I? Just come back in a while, I'll be sure to save you a bowl. Just come back in a while. I'll be sure to save you a bowl. Well, you take care now. Something you need, young'un? Well, shoot, traveler, I might have some answers for you. Pity that there. So long as you head back then, huh? Ó, ez egész kint van a tengerben. Na lehet, hogy pont ezért nem lehet semmi már. Hihetetlen lehet. Ford? Wish I had half the wherewithal of that old man. He's got no qualms about like leaving town at the drop of a hat. Anyway, if you're looking for him, he's over in the warehouse. Oda nézzetek. Jó.
Ez a város egy brutálisan nagy. Én csak itt vagyok és segít odáig. Nézzünk talán ide is fel. Egy pillanatot, még magához jön a játék. Ez itt mit csinál? És van jön így. Úgy gyerek? Lehet vele beszélgetni? Van igen. Most. Na, beszélj már hozzá! Szedd már a fegyvert, mikor mond vagy. Na, szólj már hozzá! Az előbb lehetett, mert miért nem mondod? Hát nem tudom, a gyerekek. Na, de úgy lehet. Úgy mondjuk nekem. Na most. Miss Clementine heard someone needed help and went running. That's just the kind of stuff she does. Jó, ez nem olyan segítőkész. Van gyerekek ide járnak. Milyen gyerekek? Ezzel se tudok beszélni? Mondjuk ide, itt láttam valami lehetőséget. Ő nálam. Ki ez is? Your friend looks pretty bad. She's gonna die, isn't she? Meg fog halni. Dehogy fog. What? Csoda. I'm watching you, stranger. Ja, nem lehet vele beszélni. I'm sorry, Mr. Root, but you're not gonna eat me today. Érdekes, írja, hogy... Na mindegy, nem enged. Nem enged vele beszélgetni. Jó, ide menjünk fel akkor, még itt volt talán valami lehetőség. Élet. Székettel mondom, hogy mindesen nézni. Bassza, ez komoly, nagyon. Tengernek szépen ki van dolgozva a pillantásai. Szegény képet nem nagyobb vége. Van valaki, akivel tudod beszélgetni. Talán, meglátjuk. I see you, traveler. Ó, én is látlak, haver. Jó, igen. You're the one Ford's been waiting for, though he doesn't know he's been waiting. He thinks he needs help. It's her who needs it. You know, and you don't. Sorry, I shouldn't say. Things get messier when I tell them. I'm Wallace. Did I say that yet? Probably. The site, you know? Sorry, I probably said that already too. You have a path to walk. You choose the first step here, but your path can change if you wanted to. Ide meg hogy kerültem? Asztal. Ez mi? Archetikus medik, gyógyító támogatás jól megalapozott. Jaj, hogy itt képességet tudok szerezni? Mire van még lehetőség? Kezelő. Házi állat tartása. Na, még. Challenger. Kihívó. Közelharc. Fokozott élőző képességet. Speciálisok. De nem is értem. Hol vagyok? Mit csinálok? Hunter. Nem lehet kimenni? Most muszáj választanom tényleg? A medic további erre töltés regenerál saját maga és szövetség gyógyításához. Hát, na jó van, és ez? Ha kezelőt letereti, kezelőt
Úgy hívják a kutyát, a társam megpróbál újraéleszteni. Na jó, tovább. Ez mi? Kihívó, közelharc és fokozott túlélőképesség speciálszolgat. Miután halálos sérülés szenvedett, a kihívó elhárítja a halált és visszatér a csatába. Day hard. Ezt nem értem. Milyen módban harcolja? Azt, ez meg valami Hunter. Távolsági elsebzés, a precíziós lövésekkel az ellenség megölésére speciál. Aha! Vadász meghosszabbítja aktív képességet. Igaz, azzal, hogy távolság végzett sebzést okoz. Hát ez nem semmi amúgy. Ez meg gyógyítom. Hát, én magam sem tudom, mit választani. Kutya nem rossz. Archetikus kiválasztása. Ezt nem tudom, hogy miben lenne jó. Válasszom a kutyát. Viszont ez se jó. Ez sem rossz. Lenne egy kutyám legalább. Szóval, hogy operatív forgatókönyv. De nem tudom. Nem tudom. Mit válasszak. Egy pecki mehet, mit válasszak. Hunter. Meghosszabbítja aktív képessége időtartalmát. Ellenség megjelölésére. Ez meg a halálból is vissza tud. Jó, nem tudom. Csak megpróbálja, ha újraéleszteni. Vagy vadász. Vadász vegyek, vagy meddig, jó? Megalapozott. Precíziós kár. Erős. Nehéz megölni. Nehéz megölni. Közben. Házi állatot társadalmi. Jól meg van alapozva. Hát, forgathatom, de nem tudom eldönteni. De ezt már nehéz megölni. Hát akkor ez csak izé. Nem tudja. Nem tudom. Hát nem tudom, komolyan mondom eldönteni. Legyen ez mindegy. Na. Yep. That makes a lot of sense now. Van értelme. You're right, of course. Your path is waiting. Tell Brabus and McCabe I sent you. They have what you need. They're the next step on your journey. Until next time. The traveler returns. They don't like it when I help you, but it is the role I must play. Aha. The craft. Egy craftolni tud. Értem. Goodbye, traveler. Ez, amit kiválasztottam, most így kell maradni. The traveler returns. Szeretném látni. Remember, tell Brabus and McCabe I sent you.
Your path awaits. Goodbye, traveler. Aha, ott a képesség. Szóval most már van képességem. Aha, és ilyen időm lett. Nem tudom, hogy ezzel mit értem el. De vissza lehet venni a ruhát is. Nézzük, hogy még egy 35-ös súlya, 16, 36-os, 19-es súlya. Aha, tehát van minden. De 3-at tudok élni, a 2-2-ben van minden. Ezt hagyom inkább. Maszkra mi van? Maszk marad, már tök mindegy, kitőt. Kitőt le fogom cserélni. Újra 10. Csak hiába. 18-os a páncélom, 16. Akkor marad ez. Ezzel mi van a helyzet? 8-as páncél, 6-os. Szadjuk. Ez egy ilyeség. És van egy képessége. Meddig jó? Aha. Szóval azt választottam, hogy újra tudom magam regenerálni. De az olyan érdekes amúgy. I see you, traveler. Remember, tell Brabus and McCabe I sent you. Your path awaits. Until next time. Ez úgy néz ki, mintha ugrottam volna a... Minek hívják? És nem is cserélt el a fegyót. Pedig azt voltam, hogy igen. Nem lehet levenni a maszkot? Ez most... Jaj. Nem. De lehet venni. Aha. Hát nem tudom. Értem most ezzel el. Szóval ez is jó. Na most van. Anélkül összes tulajdonság pont van, erre ki is használtam. Na mindegy. Igen, tök mindegy. El is használtam véletlenül képességet. Szóval ezt választottam. Hát nem semmi, na. Igazából én nem is láttam azt, hogy nem tudom, ne gondolj senki most én. Úgy jöttem ide, hogy tudom, hogy miről van szó. Sőt. Láttam a térképen, itt van egy jelölés, két idő. Jó van, menjünk akkor ahhoz a portfónra, itt tudom, itt lehet. Hopp. Na hát, van képességem lesz, hogy nem halom meg nálad. This is our ward, stranger! Van, nem tudom mit jelent. Na menjünk akkor most. Ide? Ja. Egy másik oldal. Muszáj vigyázni, miket csinálok. Van valami Brabus. Na ez mi a bár? Greetings! Forgive me. I am not good with Paxeltic faces. És meg ki vagy mi vagy? Oh, it is new. I thought I had seen it before. So difficult to tell Paxeltic apart without hoof and horn. I am Sa Israk Thadwell. My Paxeltic name is Dwell. I sell crystals from my world. They make Paxeltic faster, stronger, more powerful. They help it defeat its enemies. And the prices are quite fair. Of course, Paxeltic.
Paxeltech, foreign to the Pan, meaningless. Perhaps on Paxeltech world, but it is at home on Dwell's tongue. Gems, refined from a special crystal found only on Yesha. The Ahane, priests of the Pan, forbid the crystal's use among commoners. But the Gull are craftier than Ahane know. Long and long have the Gull used the crystals for weapons, or even cruder things, like soups. But it takes an artisan like Dwell to bring out their full potential. All crystals are special. A crystal is order, perfection from husk to heart. Some crystals split light, others, like stones used to bring me here, can bridge worlds. These crystals carry power within them. Some Pan believe them to be divine, but this power is merely the interaction of the crystal's harmony with the chaos of the world. As the Ahane have done for ages, I refine the crystal to magnify its harmony and focus its power. Yes, that is always the question. I am Pan, from the world of Yesha, where the eternal Empress reigns, the Doe and Ravager run free, and the balance breathes life to the jungle. Or so it used to be. It is Paxeltech. Yesha is kin mother to us all. Yet she suffers. Long and long have the immortals oppressed the common Pan, wielding their power as if it were something they had earned or deserved. The Pan have rebelled against this tyranny, and for a time it looks as if we could win. Then the pestilence came, what Paxeltech call the root. When I last saw her, Yesha languished under the pestilence. The Ravager prowls, and the Doe is lost. The rebellion continues, but my people ache for relief. The Paxeltech Fort, the founder. On its last visit to Yesha, it said it was possible. I do not understand the complexities myself, but now I am here. Ford came to Yesha many times, aiding the rebels against the tyranny of immortals. His desire to protect was clear even then, as was his craft for violence, which he freely shared. Dwell did not learn Paxeltech Ford's violence, but shared in aiding the rebels with the same crystals I offer here. Both aided rebellion, so both shared imprisonment. Oh, I languished for years, a cost I had never hoped to pay. But another Paxeltech, the one they say wanders the worlds, came to free the Ford. And the Ford freed Dwell, and many others. Yes. Smart Paxeltech, right to business. Aha. Értem, szóval ezeket gondolom bele tudom majd használni. Until we meet once more. Jó. Igazából ide akar menni egy grafikus, de Fortnite fog menni. This is not up for discussion, Clementine. You're staying, and that's final.
I don't remember asking for your permission. Watch your tone, young lady. I'm 100 Need to find Brabus? years old. He's at the shooting range, just past the warehouse. Your child. You don't have authority. Yes, I do. This town needs you. You can't go wandering off after something that might not even exist. Oh, that's rich. What have you been doing the last 100 years then, huh? What the hell are you doing right now? Well, that's different. I'm trying to fix things. Things that you broke when you tried to play God. That was Harsgard. I was just following orders. I didn't... Oh, and that makes it okay. If you need to upgrade your weapons, how many people Briggs is your died man. because you He's set up near Ava in the warehouse. Of course I know. You think I don't remember Make yourself at that home, every traveler. goddamn day? We're all family here. Trying to make Stay safe, traveler. So am I. You're such a damned hypocrite, Ford. If I leave, it's my fault. You didn't break the world. You didn't run after a pipe dream. You didn't abandon your family a dozen times over. Look, I've made a lot of mistakes. I admit that. But it's because of those mistakes that I'm telling you not to do the same thing. Well, forgive me if I don't want to take advice from the men who fucked up the world in the first place. I'm not your dreamer anymore. Maybe I've got my own mission. These people need you, Clementine. You're too We'll talk about this later. Out of my way. Vele is tudok beszélgetni? Egy doboz. Nem tudom felnyitni. Nyissam már fel, olyan jól néz ki. Csak beszélünk az öreggel. Whoa, what have we here? Ah, the traveler, of course. Na, pont időben jöttem. Wallace Hát én nem said, hiszem, hogy pont időben, mert előtte egy kicsit rosszabb. Right on time. Mint ahol kellett Sorry you had to see that. But then again, you've been around. I'm sure you know. Families fight. Andrew Ford. Good to make your acquaintance. Na. Hát akkor Ford? Ön a Ford? In the flesh. Húsvétesnek, jó. Hallottam a történetet. How about that? I'm sure you've got a lot of questions, and I've got a favor to ask. So let's get to it. You first. Szóval én meséljek. Hát jó, hát tényleg te vagy a Ford, aki ezt a helyet itt, hogy lehet még gyere. Szeretnék többet tudni itt. De vártál engem? Hát most melyiket? Az egyik kötekedő, a másik már visszafogott választ. De vártál engem? Nem, mondjuk egy. Not you precisely, as in name, rank, serial number, but I knew someone was coming. Our young Wallace told me. Jaj. Wallace? He's a special kid. A lot like somebody I used to know. She had bad dreams too. Dreams about things that hadn't yet come to pass. It's more like he can see really far into the present. Sometimes. Anyone in particular? Nem, tényleg van kérdezünk, nem, látjuk. Na, miért veszek? Arguing's not the same as fighting. Clem and I have known each other longer than anyone else here. That's a lot of water to put under a narrow bridge. Nosebleeds, headaches, and I worry about worse. Things we can't see so easy. It's not like there's a manual. Don't think there's a soul in town has lost as much as Riggs. Don't know how that man gets up out of bed every day. But he does. And we're damn thankful. I'm sure I can get you up to speed.
That's a longer story than I can indulge right now. Let's keep it to this. You know how some things you drink can make you drunk, and some things you eat can make you sick or sleepy? Well, other things do this. It's a big world out there. Huh. Not my way. And you want to be careful what you wish for, traveler. Oh, nothing too dangerous. I've got to marshal my resources, and then we'll get into it in earnest. Listen, I heard you talk to Wally. Don't fret, friend. Word gets to me fast around here, that's all. But I'll bet he wasn't too clear on why he was helping you, huh? See, I got some business to take care of down in the old ward, and I need someone to, well, to ensure I survive the trip. I think that's you. Wally does too. Go see Riggs and McCabe for some gear. Then meet me down by the ward gate. I'll tell you more about it there. Jó, el kell menni Brabushoz, vagy kicsoda. Patience, traveler. Ez hogy lehet fájni? Nyissam már te! Ki? Nem lehet nyitni? Lehet. Jó. Éva meg kicsoda. Itt van valaki, de le tudok beszélni? Not now. Nem, most vele nem lehet, ez az a csaj. I'm not talking about this right now. I'm not talking about this right now. Nem akar beszélni, jó van, semmiről se. Hagyom, hogy pihenjen. Kézzelő harc. Na, ide kéne valami venni. Csak nincs, begyó. Hát elég hamar választottam, nem azért, de csak jó lesz így, ha ezzel tudjuk. Legalább vissza tudom szerezni az életet. A másikban én akkor félek, hogy ez csak amit választottam volna, úgyse is jól lett volna, mondjuk. Brabus is usually hanging out at the shooting range if you're looking for him. Lots of nice folks here. Talk to him, you'll see. Good luck. Na jó, hát beszélek sok kedves emberekkel. Jó, úgy voltam. Na, igazából oda kell menni. Már legtöbben beszélgettem. Még itt lent van valaki, akivel el akarnál beszélgetni. Ha sikerül. Ez az Ava megbír, az is oda. Nem tudom, hogy mire van. Itt a legtöbben beszéltem. Két öreggel is beszéltem, aranyosak voltak. Na, és itt van lent ez ott Ava. Ava megbír. Így a városban elég olyan keservesen ilyen. Oh, friend! Glad to see you're all right. What can I do for you? That's right, but everybody calls me Riggs. I try to keep folks safe out there. My specialty is armor and weapons upgrades. Speaking of which, Bo mentioned you might need some help getting your feet back under you. Well, whatever you need, don't be afraid to ask. We all help each other out here. Even McCabe. So long. Na itt van az a csaj. Ava. Na szevasz, Ava. Na. I swear to God and my mother. Did Bo send you over here, or did you stumble your way over here yourself? Valójában feliküldött, azt mondta segíteni. Hát, azt sem tudom ki az a Vali. Bingo. I'm McCabe. I like to keep to myself and my work. My work happens to be tinkering and modding weapons. And that's already more information than I like giving out. Capiche? No. Shit. You're serious, aren't you? Alright, so
what the hell is this journey? Csak most értettem. Én igazából nem tudom. Nekem az őcsének hangzik, csak most értettem. I swear, if that boy weren't so goddamn right all the time, he and I'd be having words. Percussive ones. Fine. Well, the only reason anyone bothers me is because I'm good with a hammer. So either I can modify your weapons, or we can find a more creative use for it. Tell you what, I heard you picked up something strange on your little jaunt earlier. Maybe I could do something with it. Jó, craft gyógyítólövés. Ez hamar el volt. Ez hamar rámentem, pedig csak azért kattintottam rá. Elég gyorsan reagál. Na mindegy, megvan. That ought to help with whatever journey he saw you on. Mindegy. Just tell Wally to be more specific next time. Yeah? So we're done here, right? Or do I need the hammer again? No. Let me save you some time so you don't keep nattering on. We used to live in that building over there. Then a stranger came. We called them the Wanderer. You might have noticed everyone gets a handle here. Anyway, they show up and stop the route. Now, we live in these buildings here. That clear it up for you? And me? I keep it real simple. Less to worry about that way. Alright, let's have a look. Csak elszartam, basszus. Na, ezt is lehetett volna. Fegyvereket feltuningolni. Na, már mindegy. Megint csak a izére tettem. Look, it's not personal. I just don't like being distracted. I get into a zone, you know? Pisses me off when people come by and interrupt my me time. But I'll tell you what. You're clearly not the average stray that shows up here. So I'll make you a deal. You find anything interesting out there, bring it back to me and I'll see if I can use it to mod your weapons. Okay? Oh, and if you tell anyone I was nice to you, I will cut you. Jó, szóval vele is megbarátkoztam. Gondolom először lőni kellett, és utána idejönni, de nem tettünk ennyit már. Érdekes, hogy mennyit szaggat ez nyílt világban. Pedig nem kéne. Ezt kikapcsolom, mit csinál? Szegény. Muszáj visszatenni. Azért így csak jobb a kép. Na, most a jó. Jó van, menjünk akkor ide. Ezzel kell beszélgetni. Ő is a tanácsot menjünk oda. Well, ain't you a right mutter? Traipsing in here like you own the place. Azt hogy nem egy következő lépés ezután. Na, hát hiszem, van segíteni. Jó, hát mondjuk that boy what talks to the root? I don't trust Wally with a hot meal. But I also ain't dumb enough to cross him. I don't reckon he was any more specific. Azt mondtad, hogy tudod, mire van szükség. Valami az utammal kapcsolatban, hát hol legyen a tudóség. Right. Well, the boy's crazy, but he ain't stupid. And I can see your gear is, lacking, to say the least. If he asks, you tell him I gave you this. No charge. Riggs is gonna talk my ear off if I don't send you over to him next, isn't he? Fine. Go see Riggs then. Tell him he can do whatever the hell he wants. Good for big game, but not so much for what I'm after. How's the ward treating you? I could treat you worse if you like.
Na ez aztán adott nekem rendesen. You want my permission, stranger? You're gonna have to prove your worth. I need you to kill the mayor. Yeah, Bo. I'm looking to take over this place, see? And he's all that stands in my way. So what I need from you Travis is... gotta polish his stuff more. Can't shoot straight. Ah, damn. I couldn't get through it all. I'm just pulling you again, stranger. We're all friends here, even me and the mayor, basically. And the firing range is yours anytime you like. Don't need no one's permission. Now we're talking. I bet Riggs could help me out. I should stop by sometime. Ez mi? Tüskök? Oda tudok várni. Nem, 56, de hát ez semmi nem. Ez már igen. Fegyók azok meg olyan brutálisak vannak. Jó. Semmit adtak el, amire húztálom. Good choice. 2 shots center mass and 1 to the head. Will stop most of your problems. What you need, Wanderer? Watch yourself, stranger. Wolf ain't clean yet. Szóval csak ha ide jövök, akkor itt törnek el az ég. És ki az ott a bácsi? Ki vagy? Oh, now don't worry about your friend. Dog's healed worse things. I can vouch for that. Nem tudom. I bet Riggs could help me out. I should stop by sometime. Hát itt van? Ó, nincs csak itt vannak a fegyók, nem tudom kinyitni. De most itt el kell kezdeni, vagy? Aha, megvan. Megvan, nem? Ennyi volt? Szétjöttem. Ó, ez a végtelen most jelenleg. I bet Riggs could help me out. Na jó, ennyi. 717, nem tudom, hogy segítette. Ha ide állok, akkor végtelen. You look like you need some shooting practice. Kis lőgyakorlata. Hát igen, de hogy? Watch your back. Can't know who to trust out there. You pass any good hunting on your way in? Sorry, I ask everybody that. Most kell menni ehhez a nyergekhez. Those guns that Private sells are better. Vártok csak? Nézzük csak nekünk van. Basta. Hát ez egy brutál fegyó. Ez sem rossz. És ez sem. Hát ez sokkal jobb. Annyi, hogy ebben több a pontossága. Hát nem tudom. Ja, 15 évnek 24, akkor csak erősebb. Jó, most kell bemenni a csajhoz, úgy látom. Most kéne változtatni, csak hát elszartam. Bocsánat, hogy így mondom. Szevasz! Oh, traveler. Na, Rambusz, azt találkozzak veled. I don't suppose he was more particular about why. Beszélni, tudom, nem beszél. Csak azt mondta, hogy jöjjek hozzá. Right.
Well, I've got a pretty focused skill set. I reckon I know what he means. Come to me if you ever need to upgrade your equipment. Aha, egy frissít. Na, ez az igazi. Ezt lehet frissíteni? Oké. Nagyon jó. Ez nem rossz, hogy frissítettem. Ehhez törmelék kell. Vas. Ehhez ugyanúgy. Jó. Ez nem lenne rossz, ha most meg benne, de most nem. So long. De várjátok már. Hogy nincsen. Hát azért mondom, hogy ez megvan, de aha, ennek nincs olyan gyenge pont sebzés bónusz, maximális 300 lőszer. Jó, nagy ütöm. Most ha erre váltok, akkor lehet? Marad az? Nézzük csak. Ja. Szóval majd időközben majd változatok. De maradjunk most ennél, mert ez egy recept. Jó vagyok. Jó. Na inkább ez a csaj, hogy is beszélgetni vele. Better be worth my time, traveler. All right, let's see what you've got. Ma nem tud. Feladó. Nálam nincs sem feladó. Na jó, még többet kell. Okay, that's all you get. Bye now. Jó, mehetünk. Van motor, basszus. Na és most hova? Ford. Vissza kell venni Fordhoz. Jó, hát igazából megváltoztam már minden. Van minden nálam. Ezen a részen már voltam. Ezzel minek fog beszélni? Saw Ford a bit ago. Was headed down to the old ward. I wonder what he's up to now. Na, már kicsit megváltozott a véleménye. Nem is csoda, hogy megváltozott. Igen, és semmi draftolni való nincs. Jó, valaki így lakik szegény. Na jó, van. Jó, az öregekkel beszéltünk. Ez valaki. Mondjuk fel. Jól viszem, Ford itt volt. Ezt is megkérdezem, mert az azt mondom. Something on your mind, traveler? Yeah, people here are friendly if you give them a chance. If you need anything, you know where to find me. És igazán, megnyomtam ki. És akkor hogy van a mentés? Egészséget növeltem, nem baj, de van 100 minden. Na menjünk akkor ide. Én hiszem, hogy úgy kell, hogy legyen. Ford, eltartjuk. Ezt még most sem tudom kinyitni, hát. Hát, ez szép. Hol van? Itt a csaj. Na. We can discuss this later. Jó van. Aha. Itt erre. Akkor hol van? Nem találom ezt az embert. Aztán rákérdez. Szobában nincs. De be nem tudok menni. Itt meg... Na, hol van? El. Kérdezzem, ha megint hol lehet. Hol van? Oh, traveler. How's everything? Make yourself at home, traveler. We're all family here. If you need anything, you know where to find me. Hát én tudom, hogy te hol vagy, de hát ez a Ford ember hol van. Várj, ezt talán tudod segíteni tőle. Na ez is eltűnt. Ez az az én szobám. Segítek.
Scrape the bottom with your stirring, else the whole thing will taste like ash. Maybe you should just do it. Hey, stranger. Can't talk now. Don't know what Ford is up to, but if you're looking for him, I saw him down by the old ward. Lily stopped by, brought some more vegetables for the stew. God, tell me it ain't more radishes. You don't talk much about life before the ward. What you did and all. Oh, it was a hard time, I guess. I done some things I weren't proud of. I'm sure you did the best you could. We all did. Szerintem akkor itt lesz ezen a másik oldal. Aha, ott áll valaki. I think Ford is looking to head off again. Well, I don't know why. It's just a feeling I got. You should catch up with him. He's over at the entrance to the old ward. Jó, és az hol van? Gyerekek, tudnak Doc Nora's the best. I bet she'll help your friends. Hol van az a régi bejárat? Honnan tudja, hogy hol van? Itt lehetne valahol? Aha, itt is van még tovább. Itt van. Itt semmi. Na, lehet, hogy itt lesz. Aha. Ott van. Tényleg ott van. Na most kezdődik a buli. Ja, mert el kell őket kísérni. Aha, eddig volt csak amúgy. Geared up and ready. Shall we head out? Or, is there something you wanted to do first? Azt néztem, hogy Then let's not waste any more time. This way. De most már visszatért a 150 vagy mennyi volt nekem. Hát nem baj, na. Szóval itt behoztam. Na! Itt van. Kiválasztott, hogy most megjöjjön. Segítsünk. Hát itt biztos lesz valami buli. Still smells like home. Nem semmi. Here, take this. Just crank the handle to make it work. Na végre lámpa, ami hiányzott nekem. This used to be a research facility, cutting edge. We did things down here nobody dreamed of. Not before nor since. Most ez a játék. Nekem bejött, meglássuk, hogy fog folytatódni. Kísérjetek végig, majd az Instán is, YouTube-on is, Twitch-en is. És hát köszönöm a figyelmet mindenkinek. A legközelebbi streamig, sziasztok! Signorina, ciao, ciao.